Egész, ez óriási ütközet volt. Hogyan, ha a fogadás nem köt? Már 2 hónapja hagyom a francba az egészet. Fantasztikus. Ugyan, egy kis szemfényvesztés. Mégis gratulálok. Ez a tökkelütött hülye panda, ez még a saját anyanyelvét sem ismeri. Ha-ha! Ez sikerült, ez remek, ez remek, ez remek. Ön ígérte, hogy véghez viszi, és így lett. Ön megtette a csodát, ez remek, és az, amit ön véghez vitt, az kész hős lett. Érdemérmet érdemelne, ordót rendje lett. Ugyan öreg, sok a szöveg. Mit ön elért, az világra szóló győzelem? Nem. Az érdem nem enyém. Ön tanítja éppen úgy, mint én. Csak ön tette a csodát, ez remek, hogy erős szikla erőd, egész Gibraltár az erőd, és ez túl gyönyörű, túl remek. Az STO mi izgalom, a szív szihálva vert nagyon, egy röpkeperc is pánik lett az úr. Később rögtön láttam én, hogy győz a lány oly könnyedén. Egy lány ma annyi mindent megtanul. Hogy felmorajlik ott a nép, időn a bálterembe lép. Ki ő, e szép leány, ha még leány? Mikor a brandenburgi herceg táncra kérte, a szupéhoz ő ment az oldalán. Én azt mondtam, ez remek, hogy nemes volt és finom, mint a legszebb rózsaszilom, és ez túl gyönyörű, túl remek. 1000 köszönet Kárpáti Zoltánnak. Ha ő nem lett volna ott, halálra untam volna magam, de ott volt, ócska trükkjeit próbálgattak. Kárpáti, az a szakállas magyar, hát ő is ott volt. De mennyire? A csaló, a kontár, ki messziről jött, zsarol, titkokat szagol, eddög. Ott zsarol, hol valamit kiszimatol, hol érzi a suskust, odafarol. Akár merre jártam én, ott járt ez a szőrös rém, és ide les. Miért engedted ide őt, ezt a kéért lihegő tó, Budapest? Végül is megengedi, hogy Bökhendien táncba hívja Elizát. Mocskos, szőrös kézzel fogta a derekát. Ontva bűvös májmosolyt, és hozzá bűzös otkolony. Mennyi ócska trükkje volt, míg véle táncban összefort. Végül véget ért a dal, ő tudta, hogy most szűrt kavar. Oda szólt, mint aki botrány szimatol. Utcasarkon láttam őt valahol, de hol? Utcasarkon? Javol! És Kárpáti így folytatta. Ő angolul oly jól beszél, számomra oly iszonyúan gyanús. Hiszen angolul jól azt beszél, ki divatcikkben utazik, a batyus. Mert a kiejtése pallérozott hölgyek urak, én kimondom kereken. Ó, nagy én irgalmaz, mert ő idegen. Nem csak idegen, királyi vér, főhercegnő. A vére kékebb, mint a Duna és a kéklő Balaton. Finom arca sok százados származásra val. És ha ebben tévednék, én megeszem a kalapom. Olyan könnyen felismerik magyar a magyar. Ő Árpád házból való nő, mi más. Magyar ő épp úgy, mint egy bokrácsban főtt paprikás. Ez remek,
Halleluja, zeng, az alkotó is megtehet a nagy.